A küldetés mangavadászat. A helyszín a 2013-as nyári Mondókon. Küldetésnapló záró passzusa, a Mangafan kiadó jóvoltából küldetés teljesítve. Na de mit is kell tudni erről a titokzatos segítőről, ami nélkül minden mangavadász hoppon maradna? 2005 óta vagyunk jelen, 2005-ben alapítottuk a kiadót, nagyjából az elsők között, és az első kiadványunk az Ánybíró volt, és hát azóta működünk folyamatosan, vettünk fel címeket, az Ánybíró az ismeretlen címnek számított, aztán hoztuk a fajsúlyosabb, nagyobb neveknek számító sorozatokat, mint a Death Note, Naruto, Chrono Crusade, Nana, ilyesmi, tehát hogy ezek mind a Japánban is nagyon népszerű címek. Ismétlés a tudás anyja, szóval vegyük csak újra azokat a címeket. Death Note, Naruto, Chrono Crusade, Nana, és persze itt az iménti felsorolásból kimaradt Vampire Knight és Lovely Complex is. Ezek az utóbbi pár év legnépszerűbb anime és manga sorozatai. És igen, ha valaki még nem tudná, annak eláruljuk. A Mangafan jóvoltából ezek nyomtatásban is mind eljutottak hozzánk, magyar olvasókhoz. A kiadó ráadásul szinte minden évszakban gondoskodik arról, hogy kielégítse a műfaj rajongóinak igényeit. És hogy mikorra várható a következő japán képregény adag? Az őszikonra, mert most kaptunk, volt egy 2 ponyvi szünetünk megjelenésekben, ez alatt csak a 2 Dark Order Black-et jelentettük meg az 1-es meg a 2-est, mert pont fordulóponthoz érkeztek, mindig 6 kötetenként van fordulópont a anyagbeszerzésben a mangákhoz, és ez a fordulópont most jött el, ugye látszik, hogy mindegyik mangánk éppen 10 vagy 6 osztható számlával, vagy 12, vagy 18, vagy 6, és most megkaptuk az újabb anyagot, újra szerződtünk a japán partnereinkkel, megkaptuk az új anyagot, és akkor most tulajdonképpen minden kötetünkből, ami futósorozat lesz, új kötet az őszikonra. A folytatások között pedig mindenki találhat kedvére valót. Bár a kiadót vezető Boros Csaba kissé meglepő választ adott arra a kérdésre, hogy az ő szívéhez melyik sorozat áll a legközelebb. A Nana egyébként a kedvencem. Én ezt nagyon szeretem, szerintem zseniális nyelvezetben is. Mindenki, aki azt gondolja, hogy a Nana az egy lányos sorozat, az óriási tévedni. Ez egy nagyon komoly drámai sztori, ami egyébként így nagyjából a fiatalok kereséséről szól, ami szerintem zseniálisan van megírva. Plusz a magyar fordítás az nagyjából egy, de inkább másfél mérfölddel jobb, mint az angol valaha is volt. De most haladjunk kicsit túl a Nana köteteken, hiszen a szomszédos pultnál az egyetlen magyar, animével és mangával foglalkozó magazin példányaival találkozhatunk. Ez a fizikai közelség az újság és a mangák között pedig nem véletlen. A Mangafané tulajdonképpen a Mondó magazin, ez a úgynevezett metatartalom, tehát az a tartalom, ami a mangákról, meg általában a szubkultúráról szól. És hát ez egy hosszú idő óta futó projekt, a maga magazin. Nem mindig verőfényes a dolog, konkrétan soha nem volt vereséges, egyetlen percig sem, de alapvetően azt gondoljuk, hogy a szubkultúrának szüksége van erre. Igazából Franciaországot, meg Németországot leszámítva egész Európában sehol nincs még manga magazin Magyarországon kívül, és ez tök nagy dolog szerintem. Ahogy az iménti spotból is kitűnt, a Mondó magazin nem egy hétköznapi újság. És ha valahol, akkor a Mondókonon aztán végképp érdemes ezt hangsúlyozni. Hogy miért is? Mondókon, ugye benne van a nevében, Mondónak a rendezvények. A maga a brand az a Mondó magazinból származható, tehát a magazin által szervezett szubkulturális rendezvény. Na de kanyarodjunk vissza a Mondó magazinhoz. Kezdetnek mondjuk nem ártana tudni, hogy mégis miről is szól ez az újság az animén és a mangán túl. A Mondó magazin az 2007 óta folyamatosan országos terjesztésű
ifjúsági magazin a Kronotó. Elég változatos témakörökkel foglalkozunk a magazinban, de főként, hogy a szlogenünk is mondja, a Japanese Here, főként a japán és kultúrával, hagyományos, tradicionális kultúrával és különböző események rendezvényekkel. És ha már japán kultúra, akkor nem maradhat el a cosplay említése sem. Szerencsére a Mondóban a jelmezeknek is jut hely, és nem is ok nélkül. Jó mutat, látványos, és az emberek szeretik viszont látni. Vagy magukat, vagy a kedvenc cosplayesüket. Ez valahol szerintem ugye szimbolizálja azt, hogy az adott emberkének a rajongását, az adott anime vagy karakter iránt. Tehát ez összeköti valahol azért az embereket visszaköttem. Igen, a cosplay összeköt. Talán ez az az üzenet, amit a leginkább érdemes lenne észben tartanunk, pláne, ha már a Mondó is ezt írná.